Sziasztok! Ma a Canva felületét fogom bemutatni nektek. Első körben az ingyenes változatát, hogy aki egyáltalán nem használta, vagy nem hallott a felületről, illetve nincsen grafikus szerkesztői tapasztalata, az is a videó végére egy egyszerűbb grafikát el tudja maga készíteni. A képen látható Instagram bejegyzést fogjuk elkészíteni. Tartsatok velem! A Canva felületét a canva.com URL-en éritek el, ahol be tudtok jelentkezni a saját Gmail-etekkel. Bejelentkezést követően megjelenik a kezdőlap, láthatjátok, hogy melyik e-mail címmel vagytok bejelentkezve. A Create a Design gombbal tudtok kiválasztani, hogy milyen típusú dizájn szeretnétek készíteni. Láthatóak fent a notifikációk, értesítések. Itt most rákattintottam a fogaskerékre, ugyanis itt a nyelvi beállítások alatt tudjátok megtalálni, vagy kiválasztani a saját nyelveteket, amennyiben szeretnétek angoltól eltérőt. Most rákattintottam a Create a Design gombra, és itt tudok választani bármilyen dizájnt, ami mellett írja pixelben az adott vászonméretet. Ha például beírom, hogy Facebook, akkor az összes Facebook bejegyzéshez, hirdetéshez, illetve banner mérethez igazodva kilistázza, hogy melyek elérhetőek, és milyen méretben. És egy kattintásra megnyitja azokat szerkesztésre. Amennyiben tudjátok, hogy pontosan mekkora vászonméretre van szükségetek, azt a Custom Size-ba beírva tudjátok kiválasztani, és itt pixelben vagy más mértékegységben tudjátok megjeleníteni. A középső keresőben ugyanazt tudjátok megtenni, illetve az alatta lévő két sávban is. Tehát itt látható, hogy milyen dizájnokat tudtok elkészíteni a Canva-val. Lehet ez prezentáció, közösségi média bejegyzés, videó vagy weboldal is. És itt alul fognak megjelenni azok a projektek, elkészült dizájnok, amiken dolgoztatok, és azokat innen tudjátok majd megnyitni további szerkesztésre. És most beírom, hogy Instagram post, ugyanis egy Instagram bejegyzést szeretnénk majd készíteni, és kiválasztom a listából a Square opciót. Kiválasztást követően megjelenik a szerkesztésre váró vászon. Én most első körben itt elnevezem a dizájnunkat. Vászon fölötti mezőbe beírom, hogy Instagram bejegyzést készítünk, milyen témában. Az Entert leütve lehet elmenteni az elnevezést. A fenti gombbal jelzi a Canva, hogy a Pro verziót ki lehet próbálni 30 napra díjmentesen. Ezt követően vagy havi szinten kell érte fizetni, vagy éves csomagra kell váltani. A szerkesztőfelület lényegi része a képernyő bal oldalán található. A legfontosabb rész ez a design. Itt ugyanis előre elkészített sablonokat találtok, amelyek elnyerik a tetszéseteket, arra egy klikkeléssel rákattintatok, és beolvassa majd a vásznatokra további szerkesztés céljából. A koronával jelzett, tehát ezek a Pro jelzésű dizájnok, ezek a fizetős Canva-hoz tartoznak, ezért, hogyha ingyeneset használtok, akkor igyekezzetek ingyenes sablonokat, dizájnokat előhívni, azért, mert különben ilyen vízjelesen fogja beolvasni a képeket és az elemeket a dizájnon. Dizájnokra megfelelő kulcsszavakkal tudtok rákeresni, például ha beírom azt, hogy party, akkor ahhoz kapcsolódó dizájnokat fog kilistázni. Menjünk tovább. Itt a design alatt van az elementeknek a jegyzéke. Itt látható, hogy kereteket, vonalat, logót, bármit ki tudunk olvasni.
A keresés hasonló módon működik. Itt, amikor belekattintunk a keresőbe, akkor láthatjuk, hogy milyen kategóriák vannak, tudunk formákat, tudunk grafikákat, matricákat beolvasni, illetve fotókat, videókat, de grafikonokat is. Amikor beírjuk a megfelelő kulcsszót, például egy születésnap esetén a balloon, akkor itt láthatjátok, hogy ki fogja listázni az összes képet, matricát, grafikát, videót, ami ehhez kapcsolódik. További szűrési opciókra van lehetőség erre a szűrőre kattintva. Itt tudjátok szín szerint szűrni a matricákat, illetve meghatározni, hogy az orientáció vertikális vagy horizontális legyen, illetve animált matricákat mutasson, vagy statikusakat. Most ebből kilépek, ugye kiixeltem csak. Ha tovább megyünk, akkor itt található a szöveg. Be tudunk magunk illeszteni textboxot manuálisan, be tudunk illeszteni főcímet, alcímet és egyszerű szöveget, illetve vannak előre elkészített sablonok, sablonszövegek, amiket innen kiemelve egy kattintással be tudtok olvasni a dizájnotokra. Itt van egy ilyen, hogy brand, ezt akkor tudjátok használni, hogyha megvásároljátok a Canvát, ugyanis abban az esetben a saját logótokat és a saját színeiteket itt előre be tudjátok olvasni, és így gyorsabban tudjátok azokat használni a dizájnjaitokon. Uploads kategóriában tudjuk a saját számítógépünkről vagy más helyről beolvasni a médiáinkat, ez lehet kép is, lehet videó is, lehet audio file is, és akkor később ugye azokat fel tudjátok használni a dizájnjaitokon. A draw fül alatt az a szabadkézi rajzolást jelent, tehát itt amilyen opcióitok vannak, ez valószínűleg kevésbé lesz használva, mivel rengeteg beépített sablon van, ami megkönnyíti a munkátokat. Projects fül alatt fogjátok találni a saját munkáitokat. Applikációk alatt be lehet még sok más applikációt olvasni. Ez most nem ennek a videónak a része lesz, hanem majd a haladó videók között lesz erről bővebben szó. Fotóz alatt vannak a képek, amiket tudtok használni a dizájnjaitokhoz. Itt is egy kattintásra be tudunk bármilyen képet olvasni. Ugyanígy az audio fájlok, mondjuk, hogyha videót készítetek, majd akkor tudtok hozzá zenei aláfestést rendelni, illetve itt van a nagy videó jegyzék, tehát bármilyen videót be tudtok olvasni, és aztán körülvágni, de erről is majd a későbbi videókban lesz szó. Térjünk is át a dizájnunk szerkesztésére. Itt kiválasztottam egy wedding témájú Instagram bejegyzés sablont, és ezt fogjuk tovább szerkeszteni. Itt látható, hogy különféle elemekből áll, ezekre lehet kattintani. Lehet a dizájnunk egyébként kétoldalas is, most éppen ezt mutatom. Tehát most arra nem lesz szükségünk, ezért letöröltem, de egyébként a Duplicate Page opcióval lehet duplázni a design oldalt. És most ha rákattintok a szövegre, ugye akkor kijelölve azt, tudok vele bármit tenni, ha nincs rá szükség, kitörölhetem. Az oldalsó virágokra is ugye rákattintok és kitörlöm azokat, mert valami más elképzelésem van a dizájnnal kapcsolatban. Rákattintok a fenti szövegre, akkor a fenti eszközsávban tudom a betűtípust megváltoztatni, mellette pedig a betűméretét tudom növelni, csökkenteni. Tudom a pozícióját állítani, ilyenkor megjelenik egy kis segítség a Canva részéről, lila jelzés formájában itt mutatja, hogy ugye milyen távolságra vannak egymástól az elemek, illetve hogy kereten belül van-e. Ez egy fontos dolog egyébként, hogy a szövegeinket helyezzük el kereten belül. Ugyanis, hogyha kereten belül helyezzük el őket, akkor minden eszközön optimálisan láthatóak lesznek.
Másik dolog, ez a vertikális vonal, ami látható a képen, ez akkor jelenik meg, hogyha pontosan beállítjuk a szöveget a dizájnunk közepére. Tehát középre illesztésnél akkor figyelnünk kell arra, hogy így precízen középen legyen elhelyezve. A középső két elem, a kézírásos, azok csoportosítva vannak, lehet őket külön választani az Ungroup opcióval. Erre most igazából nincsen szükség, lehet őket együtt is növelni, vagy csökkenteni a betűméretet, illetve lehet őket mozdítani. Most középre helyeztem ismét. Bele tudok kattintani a szövegbe, így át tudom azt írni. Az alatta lévő szövegnek is tudom a méretét csökkenteni vagy növelni, tudok betűszínt állítani. Ez hasonló módon szerkeszthető, ahogy az általános szövegszerkesztők. Ugyanígy az alsó szövegeket is formázom. Lecsökkentem ezt a kézírásos szöveget, ugyanis szeretnék elhelyezni egy képet is még a dizájnon. Ezt úgy tudom megtenni, hogy rákattintok az elemencekre, és beírom a keresőbe, hogy egy kört szeretnék, circle, ugye angolul. Egy kattintásra az át is emelődik a dizájnunkra, elhelyezem oda, ahol szeretném, hogy elhelyezkedjen, átszínezem, kilépek a kereső opcióból, rámegyek a keretekre, kerestem most egy ugyanolyan kör alakú keretet, és el fogom helyezni ennek a körnek a közepében. És itt is a segédvonalak ugye jelzik, hogy középre helyeztem a keretet. Majd belekattintok a keretbe, és most újra az elemenceknél leszek, és rákeresek esküvői témájú képekre. Tehát beírtam, hogy wedding, és átkattintok a fotókra. És keresek egy ide megfelelő képet. És már meg is találtam. És most fogom ezt a képet kijelölve, és ráhúzom erre a keretre, és automatikusan el lesz helyezve azon belül. Most kijelöltem a dizájnunk teljes hátterét, és rákattintottam a felső background colorra, ugyanis szeretném átszínezni, és itt láthatom, hogy a mesterséges intelligencia kiemelte ebből a fotóból a színeket, tehát fel tudom azokat használni a dizájnhoz. Mondjuk ez a legvilágosabb lehet a háttérszínünk. Most úgy látom, hogy a keretet át kellene színezni, hogy jobban nézzen ki, fehéren jobbat mutatna. Lehet itt még játszani a szövegek átszínezésével. És ami még hiányzik a fotóról, az valamilyen virág. Most erre fogok rákeresni, méghozzá megpróbálok vintage típusú virágokra rákeresni. Ezért beírom a keresőbe, hogy vintage flower, és már meg is jelennek ezek a grafikák. Rámegyek, hogy szélesebb kínálatban mutassa azokat. És találtam is egyet, ami illik az oldalhoz. El tudom forgatni a képet, tehát amikor kijelöljük a képet, akkor ez az opció megjelenik, és így el tudom helyezni a megfelelő helyre. Illetve duplikálni tudom itt is ugyanúgy a
képet, mivel ugye a virágnak most a jobb oldalon nem ugyanez kell, hogy legyen a pozíciója, ezért van opció a horizontális és a vertikális flippelésre. Miután átforgattam, elhelyezem a virágot a fotón, most úgy látom, hogy a hátteret ki kell egy kicsit világosítani, ezért állítok a színén. A szöveget mégis visszaállítom ilyen esetben sötétebbre, ugye az olvashatóság kedvéért. Most rákattintottam erre a virágos képre, és az Edit Image opcióval tudok még szerkeszteni a kép színtónusán. Ezek a fenti opciók csak a Pro verzióban elérhetőek, de az alsó effektekkel, illetve a középső filterekkel lehet még állítani a kép színén. Tehát itt lehet színezni mustárszínre például, különbe lehet állítani, hogy milyen szín legyen itt jelen, és akkor átszínezi úgy a virágot, hogy arra a színtónusra húzzon. Be lehet a pontos hexadecimális kódot is ütni ilyen esetben. Nekem most ez így nem tetszik, ahogy átszíneztem, ezért fönt van egy undo nyíl, amivel vissza tudom állítani az előző állapotra. Illetve most újra rákattintottam ugye az Edit Image-re, és beállítok inkább valami filtert hozzá. Ez a Nordic, mondjuk ez már jobban beillik. És most még egy kicsit igazítok a virágokon, hogy ne takarják a szöveget. Majd pedig elhelyezek még egy vízszintes vonalat a képen, ilyen szövegelválasztót. Beírom az Elements alatt a keresőbe egy horizontal line, és rákattintok a grafikák alatt a See All-ra, és itt látni fogok különböző választékot, vannak hagyományos vonalak, és van egy ilyen díszesebb például, ez meg is felel. Ránagyítok, és megnézem, hol tudnám ezt elhelyezni. Amit még nem mutattam, de fontos, tehát néha nehéz azt elkerülni, ne kattintsuk arra az elemre, amire nem szeretnénk. Ilyen esetben, ha ki van jelölve egy elemünk, és megnyomjuk a jobb egérgombot, majd a Layer alatt a Show Layers opciót, akkor megjelenik a teljes komponens listánk, és feljebb tudjuk húzni a prioritásban az adott képet, amin dolgozunk, és akkor így pontosan ki is tudjuk azt jelölni, illetve tudjuk őket tehát így elhelyezni a képen szintenként. Most még egy kicsit elrendezem az elemeket, hogy ne legyenek összezsúfolva. És el is készült a dizájnunk. Végül a képernyő jobb felső sarkában a Share gombra kattintunk, hogy elmentsük a dizájnunkat, azon belül pedig a Download gombra. Itt láthatjuk, hogy PNG formátumban javasolja a Canva, hogy mentsük ki. Egyéb opciók nem elérhetőek, mivel itt az ingyenes Canva verziót használjuk, de nekünk megfelel az általa javasolt PNG változat. Itt még JPG-be is ki tudjuk menteni, hogyha arra szükség van.
és kattintsunk a download gombra, hogy letöltődjön a kép a számítógépre. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel a csatornámra, hiszen rengeteg kanvás videó következik még. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!